Köszöntök mindenkit, én Kozma Sándor vagyok, és a médiatím nevében külön köszöntöm Fegyvernek Lucát, a Diák Önkormányzat elnökét. Köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást. Én köszönöm szépen. És Luca, egy első kérdésem az lenne, hogy milyen hobbiaid vannak esetleg, mit csinálsz szabadidődben? Másik kicsit magadról. Szabadidőmben nagyon szeretek eljárni edzeni. Régen kosaraztam is 3 évig, de mivel a csapatunk feloszlott, így úgy döntöttem, hogy én nem folytatom tovább a kosárlabdát. Gondolkozok rajta, hogy másik csapatsportot elkezdek, de egyelőre még csak marad a személyi edzés. Értem. Az lenne a második kérdésem, hogy miért szerettél volna a Diák Önkormányzatba belépni, hogy esetleg volt-e célod, hogy elnök is legyél egy kicsit később? Általános iskola óta nagyon vágyok arra, hogy dökös legyek, és szerettem is volna dökelnök lenni, csak sajnos nálunk bejött a Covid, és így kicsit felrúgta ezt az egész dökös életet. Viszont itt a gimnáziumban én 9-esként az első közé tartoztam, akik felrakták a kezüket, hogy dökösek szerettek volna lenni, és utána később már volt célom is ezzel a dökelnökséggel kapcsolatban, hiszen szeretnék aktív tagja lenni a gimis életnek. Ugye te most 11-es vagy, ugye fakultációt vettetek föl, és hogy te esetleg milyen faktort vettél föl, milyen irányba szeretnél majd tovább tanulni a későbbiekben? Még nem igazán tudom, hogy mi a pontos célom, de biológia fakultációt vettem fel, mert nagyon szeretem azt a tantárgyat, és tudok vele azonosulni, viszont egyaránt reál és humán tantárgyak is érdekelnek, úgyhogy még egyelőre gondolkozom. És beszélgessünk még erről a Diák Önkormányzatos vonalról, hogy esetleg milyen céljaid vannak elnökként így az elkövetkező évben. Mindenképpen szeretnék több programot létrehozni itt a gimiben, és színesebbé tenni a gimnáziumnak az életét. Szeretnék egy családiasabb légkört is itt a tanulók között. Értem, ez nagyon jó, hogy így segíted a diák életet. És hogy esetleg a terveid, milyen terveid vannak így a közeljövőbe, elárulna néhányat? Így az advent után kitaláltunk egy új napot, a bögrésnapot, amit majd december 20-án fogunk megtartani, ahol a gimisek egyaránt elhozzák a bögréiket vagy termoszaikat, és forró teát, forró csokit fogunk árulni itt a süteményeket a szünetekben, illetve lesz majd ugye a mikulásozás, amikor a Mikulás és a Krampuszai körbejárják az összes osztályt, és kis ajándékkal kedveskednek nekik. Készülünk a farsangra is, és a többit inkább még megtartanám magamnak. Akkor várjuk az elkövetkező évet, tanévet. Nagyon szépen köszönöm még egyszer, hogy elfogadtad a meghívást, és köszönöm a figyelmet.